Borongós volt a nap, ahogy mentünk, és hosszú volt a rét, mint a létezés. Vagy fele annyira, és mondtam, vagy csak gondoltam, mert hogy én a minden, ahogy vagyok, és erős vagyok, és különb, és átférek a tűfokán is, mint az angyal, vagy már nem is tudom, de hát mit is tudni. Ijesztő volt, az biztos. Mégis hittem, talán a királyok, ahogy mi, meg a füvek, ahogy meghajoltak előttünk a szélben. Azért ez is valami. Erős vagyok, mondtam én, 3 napja jöttünk, vagy 40. Szerettem, ahogy megyünk, csak mi, mint a 3 királyok. Csak merre? De akkor nem számított a cél, sokszor ijesztő. Gazdám egy nagy nyúl, egy nagy kék nyúl. Előre küldött 2 lyukasztóval, hogy jelentést tehessek a helyzetről. Az ellenség ugyan a megvezetést mesteri módon műveli, de én átláttam csillogó fejükön. Nagyon meleg van álmomban. A falevelek mégis olyan színesek és felfele zuhannak, majd megállnak zuhanás közben pihenni a levegőben, kiúszni. A fehér szín a rácsok által közrefogott apró nézetekre csúszik át. Egy lakókocsi park fehér kockái. A parkoló valamelyik nyílegyenes 2 állam közötti autópálya mellett nőtte ki magát. A távoli fehér kockák között egy pont gyorsuló mozgását lehet látni, ami pár másodperc múlva eltűnik. A kamera közelít. A nő sötétkék köpenyt hord, egy pár citromsárga gumikesztyű élénken virít a kezén a hajnal előtti derengésben. Felugrom. Megüt. Kifutok. Második fejezet, amelyben bal szemem retinája pontjának első vetülete egy folyamatosan ismétlődő 3/5 léc, 2/5 ürességfelosztású kerítéssel körülvett négyzet alapú tyúkos udvar bejáratának legbalsóbb belső pontja első vetületétől 2,3 és az azt magába foglaló egyenestől 1,98 méterre és 28,3 fokos napsütésben leledzik, miközben egy engem látszólag nem figyelembe vévő tyúkhoz beszélek. Felérkezem. Ugrok. Ha volna itt 2 dobókocka, meg is mutatnám nektek. Az édes öreg Kleopátrára néz, el is tűnne a 2 kis mell közötti völgyben, de valaki az óra elé gurít 2 dobókockát. Megrázza magát, és lassan tűnődve kézbe veszi a 2 követ. Nézegeti, majd óvatosan kétkedve megpörgeti őket. 5 és 2. Az asztal körül egyre többen vannak, behajolnak, várják a következő dobást. 3 és 4. Néhányan ugrálnak örömükben, mások elmerengnek, megint mások lögdösödni kezdenek, míg újra meg újra sikerül valakit kiszorítani az asztal mellől. Ezen a helyen szétborult a személyiség, alkalmazkodik a színeihez, az eleganciájához, a testéhez. Biztos láttál például táncokat. Emlékezz a mozdulatokra, és akkor megérted, olyan kicsi korban mindennél elbűvölőbb ez a fegyelem. A tudás, a tájékozottság, hogy figyelembe vesznek. Néha összefolynak az otthoni és az itthoni álmok, lógnak otthoni szavakon az itthoni jelentések. A tegnap akár a kármin. A nap szemben vöröslött, a hátunk mögött fenn a hold, mi meg 2 égi test, ülünk a dombon, hogy a hangyának út és étel legyen, ami a számból és a sörömből maradt a dobozon.